Total Car erőmérő elérkezett a 100. adásához. Köszönjük szépen a sok pozitív visszajelzést, a feliratkozásokat és a személyes találkozók alkalmával a biztatást. Próbáljuk ezt meghálálni nektek azzal, hogy egy igazi különlegességet választottunk a 100. jubileumi adásba. Kicsit a szívünknek is kedves, mert egy veterán, és kicsit a műszaki érdekesség is, mert hiszen egy Ferrari V8-as dohog a hátuljába, ami nem is annyira a hátuljába, mert ez egy részben középmotoros, de keresztben lévő V8-as motoros Ferrari Mondial. Egy különleges modell, mert a Ferrari ezzel a modellrel próbált egyrészt az egész világra betörni, és kicsit szélesebb rétegeknek eladni a modelljeit, ezért is Mondial a neve, ami a világot jelenti. Nem csak, hogy megfelelt környezetvédelmi normákban is, az amerikai szabványoknak is, hanem ütközésbiztonsági szempontból is megfelelő volt ez a lökhárító kialakítás, az orrkiképzése, és azonos modell tudott árulni az egész világon. Ennek ellenére mégsem lett annyira sikeres a kezdetekben, mert teljesítménye kicsit alacsonyabb volt, mint a 308-as kortárs modellé, és valahogy az akkori Ferrari rajongók nehezen tudták elfogadni, hogy ez egy ilyen 2+2-es, kvázi családi autó. Amiben maradt Ferrari és maradt különleges, az a V8-as motor. Ez már a Quattro Valvole változat, tehát hengerenként 4 szelepes, egy síkban lévő főtengellyel, egy könnyűfém motor, különleges hangú és különlegesen erős is volt liter teljesítményben, ugyanis ez egy 3 literes motor. Kíváncsiak vagyunk, hogy a 250 lóerőből mennyi maradt, és arra is kíváncsi vagyok, milyen hangja lesz ennek a csodálatos V8-asnak itt a padon. Hát ez az autó ez Németországból származik, körülbelül egy 10 éve hoztuk be. A sztori annyi az autóhoz, hogy egy kereskedő srác árulta, különböző különleges autói voltak. Aztán arra emlékszem, hogy télen hoztuk az autót, szerintem a srácnak nem volt pénze, és akkor ezt viszonylag jó áron sikerült tőle megvennünk, ott kabátba ültöttük és szalonyába, és akkor úgy sikerült rácsapnunk. 10 éve lehet, hogy még nem tudta, hogy elkezdenek felfelé menni a Mondial árak. Most már tipikus piaci trend az, hogy egyre drágábbak a Mondialok. Igen, ezt mi is tapasztaltuk, hogy miután megvettük, ugye szépen lassan elkezdett felkúszni az ára ezeknek az autóknak is, úgyhogy még jókor sikerült beleszállnunk ebbe az autóba. Mindenképpen egy különleges modell, és mindenképpen kevés készült belőle, mert ebből a Quattro Valvole kevesebb, mint 1000 darab készült. Én konkrétan élőben még azt hiszem egyszer láttam Olaszországban egy veterán találkozón egy darabot, de egyébként csak képen láttam Mondialt. És mit csináltatok vele? Kellett valamit javítani? A szokásos olasz autós betegségei szoktak lenni, különböző elektronikai problémák, gyakorlatilag egy ilyen Fiat Regatta szintjén van elektronikailag az autó, motorjával különösebben nem volt baj. Mit vársz a teljesítményméréstől? Ez a 230-tól 250-ig terjedő lóerő, nem tudjuk igazán pontosan, hogy mennyi, de te mit tudsz, mint tulajdonos? Ezt, ha jól tudom, ez egy 235 lóerős modell. Én úgy satszolom, hogy 200 körül lesz, talán picivel 200 alatt. 200 alatt. Én azt mondom, hogy ilyen 220 meg lesz. És akkor megvolt a 100. mérés a Total Car erőmérőnél, és tényleg beváltotta a hozzáfűzött reményeket a Ferrari Mondial, mert volt itt már sok dolog, volt itt Zaporozsec, volt itt Quattroporte, Maserati, át lehet kapcsolni az új autóknak is hangos, meg sportmódban a kipufogóját, de ezt nem lehet überelni. Tényleg, mintha valami harsonák szóltak volna, amikor elhagyta az 5000-es fordulatot, nem mellesleg pedig gyönyörű görbéket rajzolt. Ugye érdemes megnézni azt, hogy a nyomaték csúcsa is itt a felső tartományban van a motornak, és a görbe már innen 5500-5300-tól végig 200 lóerő fölött van, és gyakorlatilag itt kilapul, itt egész lapos, tehát ebben a 6000-7000 közötti tartományban itt él ez a motor, és ugye 228,5, az már kerekítés szabályi szerint 229 lóerő, 7490-es, majdnem 7500-as fordulaton. Mit mond a tulajdonos?
A mérésről? Ott teljesen meg vagyok vele elégedve. Kevesebbre számítottam. Tehát jobban kéne nyomni neki, és akkor valóban kijönne ez a 228 lóerő. Köszönjük szépen, hogy elhoztad a jubileumi 100. adásunkra az autót. Köszi. A Total Car erőmérő következő autója, ez a 911-es Porsche, 2012-ből Cabrio 3.4-es 6 hengeres boxer szívómotorral. Kíváncsiak vagyunk, hogy a gyári 350 lóerőből mennyit tud majd. Ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, mert még nagyon sok autó jön a Total Car erőmérőben.